nem ott jelenti ki magát az Isten? Jézus Krisztus. Mi nem ott áll kinn az előadó, és ahelyett, hogy énekelne a 20 éves slágereket, helyette Jézus Krisztusról beszélne. Oké, menjünk vissza a 2 Királyok 4:1-hez. És mi volt a harmadik? Tehát tanítvány volt, félte az Urat, tehát szerette az Urat. És mi volt a harmadik jellemzője? Nézzétek meg. Adóssága volt. Tehát ne lepődj meg, ha te is véled az Urat, tanítvány vagy, és adósságod van. Volt már ilyen a történelemben. És gondolod, ez olyan adósság volt, hogy a gyerekei is adós rabszolgák voltak. Ilyen adóssága volt. Azt mondja, eljött a hitelező, elvegyem mind a 2 gyermekemet, hogy neki szolgáig legyenek. Erről szól ma is a hitelfelvevés, hogy egy ilyen 20-30 évre biztosíts be, hogy te eladod magadat. A banknak hozod a nyereséget. Hogy... Ja, aztán neki meg a leggazdagabb magyar ember, tudod. És közben hányan dolgoznak neki, tudod, a fél ország. Hát így megy. Az az adós rabszolgaság. Ma is létezik rabszolgasság. Csak nem így hívják. Úgy hívják, hogy hitelfelvevő, tudod. Vagy hogy? Azt mondja, 2 gyermek. Hát szerintem minél hamarabb be kell indítani ezt az adósság eltörlő keretet, mert addig emelkedik a deviza, hogy még az unokáid is látni fogják. Felvetted az autót, és bár rég már nincs autó sehol, de 20-30 év múlva még mindig. És a unoka mondja, te figyelj, a nagypapa, milyen autója volt neki? Még mindig fizetjük utána. Hogy a fényképen ott van az autó. 50 évvel ezelőtt, még te vetted föl a hitelt is. Hát, ezen csak nevetni lehet. Az már jó jel, hogyha már nevetni tudsz. Miért jött a hitelező? Mert ön például itt már elérte az, hogy a fedezet már nem tudta a hitelt, tehát a hitel összegét fedezni, és ezért már jött a hitelező. Különben nem jött volna, de jött. És, tehát ez azt jelenti, hogy már még rosszabb állapotban volt, mint te. Mert legalább a te fedezeted még mindig fedezi valahogy a hitel tartozásodat. Nézzétek meg, hogy indult el a megoldás. Azt mondja, hogy kiáltott egy asszony a próféták fiai feleségei közül Elizeushoz. Tehát kiáltott az asszony, és tehát Isten emberéhez jött először. Tehát ott kezdődik el a változás. Tehát eddig csak elmondtam, hogy mi az előzmény, tehát hogy mi kellett, tehát hogy tanítvány legyen, szeresse az Urat. De ott indult el a változás, hogy Elizeushoz ment. Hogy lehet, hogy Elizeus szellemi emberhez ment? Értitek? Nem gazdasági szakemberhez ment, meg hogy lehetne megoldani a hitelt, hanem szellemitől várta a megoldás. És megkezded érteni, hogy miért olvastam azt fel, hogy a semmiket, hogy a valamiket megsemmisítse? Tehát ott indul el a változás, hogy ez az asszony volt látása, szellemi ember volt látása ennek az asszonynak, hogy ha meg akarja, hogy oldódjon ez a probléma, és a természetes szinten nincs esélye, hogy megoldódjon, tehát a természetes szinten semmi esélyt nem talál rá, hogy megoldódjon ez az egész, de a szellemi szinten viszont van esély, hogy megoldódjon. És neked is. Lehet, hogyha a természetes dolgokra nézel, esélyed sincs, hogy kifizesd 30 évnél hamarabb a tartozásodat, vagy 40, vagy hány éven keresztül. De ha szellemi ember vagy, és elkezdesz szellemi dolgokra
megnyitni a szellemedet, akkor el fog indulni az a folyamat és az a váltás az életedbe, amitől ez az adósság eltörlő kenet működni fog az életedbe. És nem arról lesz szó, hogy holnap után arra ébredsz, hogy kiküldi a bank a levelet, hogy most már nem vagy adós többet. Tehát ne azért imádkozz, hogy elromoljon a rendszerük. hanem tehát ő kifizette. Nem hogy csak kifizette, hanem még többje lett neki. És ezt akarja az Úr a te életedbe. Kifizest, és még sokkal többed legyen, mint előtte volt. Jó? Na nézzük a második. És kiáltott hozzá. Ez egyébként sokszor, amikor kenet van, én azt figyeltem meg, nagyon érdekes dolgot figyeltem meg. Elmondjam nektek, hogy mit? Sokszor, amikor kenet van az emberen, akkor jönnek kérések, hogy figyelj már, imádkozzál már ezért, imádkozzál azért. De aztán már annyi van, hogy tudod, most miért imádkozzak? És azt figyeltem meg, hogy automatikusan meghallgatja Isten az imát. Érted? Tehát, hogy azt a kérést, amit az ember felé kérnek, hogyha van kenet, ez úgy, mint Jeruzsálembe körülbelül. Hogy nem kell, hogy ott legyen most is a harmadik templomnak, meg a dicsőségnek, meg nem tudom minek, mert ott már van, akkora kenet van ott a falnál, hogy ott imádkozol, és nem kell konkrétan, hogy ott legyen egy főpap, és a többi, és akkor is meghallgatja Isten. A kenet az intelligens. És ez az asszony is tudta nagyon jól, tehát az a lényeg, hogy felkent emberhez továbbítsa a kérést, de a kenet az intelligens. Nézd meg, hogy még itt, majd meg fogjuk nézni, hogy Elizeus azt se tudja, hogy mit csináljon. Ő is meg is kérdezi, hogy mit csinálja. És mégis működött a kenet, és meglett a megoldása. És megmondom őszintén, sokszor, nem sokszor, de van olyan, hogy az ember, tudod, vagy jön egy SMS, vagy jön egy telefon, de jó, hogy imádkoztatok, meglett az a dolog. Na milyen jó a kenet. Hát ezért van az, én nem értettem régebben, de hát ezért van az, amikor láttam Pat Robertséknak, meg a többieknek, tudod, hogy egy halomlevél ott áll, tudod. Ráteszik a kezüket, Uram, hallgass meg, és meghallgatja az Úr, tudod. Tehát mert a kenet az intelligens. Tehát most nem én fogom megoldani a te problémádat. Én nem is tudom megoldani a te problémádat. De a kenet meg tudja oldani a problémádat. Az én problémámat is meg tudja oldani, meg a tiédet is meg tudja oldani. Jó, nem? Különben nem lenne kenet, tudod, idegbajosok lennénk. Tudod, az tiszta rossz lenne. Na, ez ennyit akartam mondani, hogy kiáltott hozzá. Ha van kenet, ez sokszor elég. Csak kiáltani. 4-2. Mondd neki, Elizeus, mit csináljak? Most én hogy tudjam megoldani a te problémádat? Nem? Sokszor, tudod, vannak olyan emberek, hogy tudod, nincs kenet, ő akarja megoldani. Az tönkre megy be, idegbajos lesz. A végén szedi a szeduxeneket, meg ki tudja, milyen gyógyszereket, de ő akarja megoldani. Hát nem lehet, nem tudjuk megoldani. Hát én honnan tudom, amit te elrontottál, én hogy tudjam megoldani neked? Én se tudom megoldani. De ha van kenet, meg tudja oldani a kenet. És azt mondja, mi van? Azt mondja, mondd meg, mi van a házadban? Na ez az. Mi van a házadban? Mi van az otthonodban? Mi van a házadban neked? Démonok? Mi? Mert ott kezdődik el a változás, hogy a házba, az otthonodba, az atmoszféra. Milyen az atmoszféra?
Mi van a házban? Mondta az, a te szolgáló lányád a eredeti héberben még azt is mondja, hogy milyen ennivalótok van. Mit eszel? Moslékot? Most szellemi értelemben mondom. Tehát mivel táplálod magadat? Hittel? Kételkedésekkel? Mi az, amit beveszel? Mert itt már egy nagy különbség jön létre. Hogy azt mondta Elizeus, mi van az otthonodban? Mivel táplálkozol? Neked hittel kell táplálkoznod. Neked a hitedet kell táplálnod. Mert különben bármit kapsz, itt jön a kijelentése, hogy bármit kapsz itt az Isten tiszteleten, az, hogy mi lesz abból, az az otthonodba dől el. Az nem itt dől el. Itt, amit megkapsz táplálékot, az nem itt dől el. Az, hogy az hogyan működik az életedbe, az nem itt dől el. Az, amikor hazamész. És az otthonodba, amit csinálsz, az dönti el. És sokatoknak az életében van olyan, hogy itt veszitek a kenetet, hazamentek és leszárólatok. Úgy, ahogyan van, egy az egybe. Lemegy. Mint a semmi nem történt volna. És az azért van, mert az otthonodban nem jó szellemek vannak. Nem jó az atmoszféra. El kell hagynod az otthonodat. Úgy, mint Ábrahám. Amikor megjelen neki az Úr. Ott kezdődik az ígéretnek a megtörténése. Abból a szellemi millióból, abból az egészből, úgy, ahogyan van, fogta magát. Megjelent a dicsőség Isten, és azt mondta, gyere, megmutatom, hogy hová. Mutatok neked egy ígéretekkel teli földet. És az a te világod. Az a te világod. Mert sokszor van az, hiába akarta volna Isten megáldani Ábrahámot ott, ahol volt. Ezt nem tudott volna áldás alá jutni. Milyen étel van a házadban? Mivel eteted magad? Ez már a megoldás kimenetelét is meghatározza. Jó? Hit. Hit kell, hogy legyen. Hit. Mert tudtam nagyon, hogy ő elmondja a megoldást, de az otthonában nem az az atmoszféra van. Vége az egésznek. Nem fog működni a hite. És akkor rá lehet, hogy na az Elizeus most milyen hülyeséget mondott. Korsó, olajból, ki tudjuk fizetni a tartozásunkat. Ilyen hülyeséget kitetetnek ezzel. Nem? De egy korsóolaj, tehát egy korsóolaj meg tudja oldani a pénzügyi, anyagi problémáidat. Egy korsóolaj. Egy korsóolaj a megoldás a te életedbe is. A te pénzügyi nehézségeidnek is. Egy korsóolaj a megoldás. Csak hol van az a korsó? És hol van az az olaj? 4-3. Akkor mondta, menj el! Kérj ott kín minden te szomszédaidtól üres edényeket. Üres edény. Üres edény. A Biblia azt mondja, Pál apostol is, hogy az ember az olyan, mint egy edény. Az egy cserép edény. Az emberről azt mondja Pál apostol, hogy ő maga egy olyan edény, ami kincsekkel van tele, és kincseket rejt el benne az Úr. De ugyanez van mindenkinek az életében. Nézzétek meg a 1 Korintus 6.19-et. Itt is pontosan erről beszél Pál apostol. A 15. Nem tudjátok-e,
hogy a ti testeitek Krisztusnak tagjai, elszakítva hát a Krisztus tagjait, paráznának tagjaivá tegyen? Távol legyen. Vagy nem tudjátok-e, hogy aki paráznával egyesül, egy test vele? Mert ketten lesznek úgymond egy testé. Aki pedig az Úrral egyesül, egy szellem ő vele. Kerüljétek a paráznaságot. Minden bűn. Most ezt nyáron, ez egy örök zöld dallam, tehát itt tavasztól nem tudom meddig, télig, ameddig fel tudnak öltözködni az emberek. Nem? Minden bűn, amely az ember cselekszik, testen kívül van, de aki paráználkodik, a maga test ellen vétkezik. Avagy nem tudjátok-e, hogy a ti testetek, a bennetek lakozó Szent Szellem temploma? Fú, ez óriási, nem? Hogy ez a test. Van egy másik hely, várjatok. Na itt 13. verszak, csak egy utalással. Az eledelek a hasnak, a has az eledeleknek rendeltetett. Figyelj, a hasad, mármint a gyomrod. Tehát a gyomrod, a hasad, az azt mondja a Biblia, hogy direkt úgy alkotta meg az Úr a hasadat, hogy tudjál kajálni. Tehát tudjál enni. Tehát a hasadat nem tudod más funkcióra használni a gyomrodat, hanem a gyomrodnak a funkciója, a gyomrodnak a maga az összeállítása, meg ahogy csinálja a dolgokat, mindent, az azért van, mert ő, vagyis a gyomrunk, az ételért van, és az ételnek a megemésztéséért van. És azt mondja, hogy az eledelek a hasnak, a has az eledeleknek vannak. És az eledelek is úgy vannak megcsinálva, hogy be tudja venni a gyomrunk. Értitek? Mert ez direkt így van megoldott. Most már nem a műanyag kajákról van szó, hanem amiket Isten természetes módon adott. De nézd meg utána, mit mond. Hogy Isten pedig mindezt, mindamaszt eltörli, a test azonban nem a paráznaságnak rendeltetett, hanem az Úrnak, és az Úr a testnek. Figyeljetek, ez egy óriási nagy dolog. A mi testünk, az embernek a teste, a nőknek, a férfiaknak a teste úgy van megalkotva, és úgy van megcsinálva, hogy ez a test az Úrnak van rendelve. Ahogy a gyomrod úgy van megalkotva, hogy az eledelek miatt legyen, hogy meg tudja emészteni, a testünk, az egész fizikai megjelenésünk és fizikai testünk úgy van megalkotva, hogy a messiás az Úr Jézus Krisztus számára legyen. De ugye amikor bűn bejött az emberiség életébe, egy nagy deformáltságot hozott létre, és mit csinálnak az emberek a testükkel? Szexuális gépnek tekintik, és szexuális vágyaknak és mindenféle dolgoknak a kielégítésére, bűnös, illegális kielégítésére használják. De hát nem ezért van a testünk. Értitek? Lehet szexuális életet élni, én nem azt mondtam, hogy nem lehet. Sőt, jó a szexuális élet, hogyha a maga keretei között, tehát azok a keretek között használja az ember ezt, ahogy az Úr adta, tehát házasságban. De amúgy az emberi test, hogyha rosszul használják, akkor itt azt mondja, hogy a feltámadásnak tehát a feltámadásnak is rendelte, nem fog feltámadni az emberi test, emberek. Nagy tétje van annak, hogy hogyan használjátok a testeteket. És meg lehet nézni, most már az internet is, tehát hogy mondjam, tehát vannak olyan, hogy hívják, oldalak, vagy nem oldalak, jönnek olyan üzenetek,
vagy tudod, hát most már munkatársaktól, mindenkitől, és az ember csak csodálkozik, amikor látja, hogy régen valaki 20 éves volt, és akkor most 60 éves. Vagy smink nélkül megmutatják a hollywoodi sztárokat. Én megmondom őszintén, hogy vagy érted, vagy amikor ilyen 20-30 év eltelik, és látszik, hogy mire használta a testet. És azt nem lehet letagadni, azt már nem lehet sminkelni. Azt egy ideig lehet ráncokat felvarni, zsírleégítéseket csinálni. És egy bizonyos idő után már csak a botoxot lehet látni. És annak már mi értelme? Ezért élt egy ember, hogy egy botox valamit tegyenek be a koporsóba. Természetes testtel kezdte, és mesterséges testet helyeznek be a földre. Ez undorító, emberek. Nem ezért van testünk. Csak az a baj, hogy ez annyira divatnak van beállítva, hogy van, amikor az emberek, tehát azt gondolják, hogy ha nem tartanak versenyt ezzel, akkor ő már nem igaz. Tehát az identitása sajnos. És azért tudod, miért tudják beetetni az embereket? Elmondjam neked. Azért tudják beetetni, mert az emberek tele vannak öngyűlölettel, identitászavarral, kisebbrendűségi érzésekkel, alkalmatlanságérzésekkel, és meg akarnak felelni, hogy elfogadják őket, és ezért elkezdik magukra ölteni ezeket a dolgokat. Az már rég rossz, hogy a férj csak azért szereti a feleségét, mert szilikon beültetéseket alkalmaz. És nem azt mondom, hát persze kell kozmetikushoz járni, ide-oda azért a nőknek azért meg kell adni tehát a rendezettséget. Nem? De a feleségek szeretnek menni, vagy hölgyek szeretnek menni kozmetikushoz, fodrász. Ez most skandálom, hogyha már nem lehet. Nem? Vagy ti hogy vagytok vele? Persze, meg kell adni, de hogy mondjam? Tehát, de az, hogy az ember úgy érezze, hogy ő csak akkor felel meg az etalon deréknek, meg az etalon mindennek, hogyha ő is ugyanaz, hát az már rég rossz. Hát én nem akarok olyan lenni, mint az a másik. Én nem tudom, hogy vagytok vele. Hát az a legrosszabb, amikor az ember utánzatokat lát. Nem? Az milyen? Hogy? Nem utánzat vagy, ember. De egy egyedi alkotás vagy. Téged külön Isten megalkotott. Mesterműnek alkotott téged. Hát jó, egy kicsit a bűn az belerondított az egészbe. De akkor is mestermű vagy. Akkor sem teheted azt meg, hogy megtagadod úgy önmagadat, hogy csak azért, mert alkalmatlanság érzésed van, vagy azért, mert meg akarsz felelni haveroknak, meg ki tudja kinek. Én nem az igénytelenséget mondom most. Értitek? Tehát igényesnek kell lenni. Csak van egy kerete az igényességnek. Azért mondja azt, hogy az Úrnak rendeltetett a testünk. Az Úr pedig a testünknek. Ez mit jelent? Hogy az Úr pedig garanciát vállal. Meggyógyítja a testedet. Képzeljétek el. Meggyógyítja, megszabadítja, frissen tartja. Úgy, mint a végén eljutott szóval, mint Sára. 99 évesen is versengtek érte a férfiak. Vagyis csak próbáltak volna versengeni, de ugye az Úr lefoglalta Ábrahámnak, aztán ennyi volt. De az ember néha csak csodálkozik. Tudod, most is volt valaki, hogy
Sándor megkérdezett valakit a gyűlében, mikor születtél? Mondja, 74. Így nézek, mondjuk én régebben születtem. Hú, mondom, én fiatalabbnak nézek ki, mint ő. és tehát nagyon jó, hogy az Úr a Szent Szemmel közösségben van az ember, és megfiatalítja az ember. És jó, tehát érted, hogy nem az jön ki az emberből, hogy egy ilyen, érted, 40 évesen már ilyen életunt lett, meg így, tudod, a buliknak, az éjszakai életnek, ráncok, szarkalábak, meg még mi van? Hogy? Hang. Hogy? Ja igen, táska. De hát az ember, tehát frissen tartja az Úr. De miért? Mert a test az Úrnak rendeltetett. Az Úr meg a testnek rendeltetett. És ekkor fel fog támadni az embernek a teste. De menjünk tovább az adósság eltörlő kenethez. Tehát üres edények kellenek. Oké? Üres kenyereket kell hoznod. Hová? A házba. Még egyszer mondom. Hová kell hoznod az üres edényeket? A házba. És mit kell hoznod? Üres edényeket. Na, sejted, hogy miről van szó? Evangelizálás. A ház az egyház. Na, még ilyen is kell az adósság eltörléshez. Most csak próbálok motiválni titeket a bizonságtevésre. De nem jó? Hát erről van szó. Menjünk a 4, igen. Ott kint. Itt kint. Hozzál üres edényeket. De ne keveset. De ne keveset. Tehát, hogy van? Tanítvány vagy, féled az Urat, ugye? Szereted az Urat, és edényeket hozol. És mi fog történni? Hogy? Ja, és adósságodnak is kell, hogy legyen. Tehát igen. És adósságodnak is kell. És mit fog csinálni? A 4-4. Menj be és zárkózzál be magad a te fiaiddal, és tölts az olajból mindegyik edénybe. Ez az újjászületés. Tehát, hogy nem mondd csak behozod az üres edényeket, hanem segítesz az újjászületés lépésein átmenni. Tehát, hogy az ember megtérjen, vízkeressége legyen, Szent Szellem keressége legyen, bűnvallása legyen, és ezzel mit csinálsz? Hogy behoztad az edényt a házba, és alkalmassá tetted arra, hogy rámenjen az olaj. Ugye? Tölts az olajból mindegyik edénybe, és a tele edényt állítsd félre. Tehát, hogy egy folyamatos munka van az egyházban. De csak akkor van folyamatos munka az egyházban, hogyha jönnek új emberek is. De az új emberek nem attól fognak jönni, hogy na most ez csak attól is jöhetnek, hogy ez csak kitalálják, hogy kéne menni Isten tiszteletre. Meg kéne szabadulni betegségektől, bűnöktől, meg kéne gyógyulni. Van, aki így jön. De van, aki meg úgy, hogy az ember bizonyságot tesz, elmondja, hogy figyelj ide, van ház, és te üres vagy. És nem véletlenül vagy üres, hanem neked be kell jönnöd az egyházba. Például, és ugye azért történik bezárkózás. Tehát a bezárkózás az azt jelenti, hogy a háttérbe végzi Isten a munkát az emberbe. Tehát sok Isten emberének, például amikor sokan szeretnének Dávidok lenni, nem? Nem szeretnél Dávid lenni? Olyan, mint Dávid király. Hogy érted, Góliátokat legyőzni. És ugye az ember ezt látja kívülről. Dávid, amikor színre lép, legyőzi a hatalmas, óriás Góliátot. Nem ez volt? De mit olvasol, hogy a háttérbe, titokban mi történt?
oroszlánokkal küzdött, medvékkel küzdött. Egy csomó olyan dolog történt az életébe, amiről te nem is tudsz. Tehát az, hogy hátul, a háttérbe ő benne nagyon sok minden elvégződött. Tehát ami nem nyilvánosan végződött el az életébe, hanem ő a hitnek a harcait a háttérbe harcolta. Értitek? És ezt nem látta mindenki. Ezek titkok. Ezek, amikor az Úr és az embernek az intim benső közösségéből származik a hitharc. Sámson ott rontotta el, amikor ő nem zárkózott be, hanem kinyitotta, és a titkot elmondta. És ugye elmondta azt, hogy neki attól van kenet az életébe, azért erős, mert a hajában van az ereje. És elmondta azt a titkot, amitől neki az erőnek a kenete ott volt az életébe. Értitek? Tehát is sok olyan van, és ezért mondta, hogy zárkózz be. A másik miatt miért mondja azt, hogy zárkózz be? Mert hogyha látnák a kívülvalók, hogy te mit harcolsz, milyen harcaid vannak, akkor hitetlenek lesznek, és hitetlen beszédeket kezdenek mondani. És neked is meg akarnak győzni téged, hogy ez nem fog sikerülni neked. Már úgyis, amikor az ember megtér, és az Urat válassza, már akkor megjelennek ezek a károgó varjak. És már ott mondják, hogy úgyse fog ez neked sikerülni. Nem tudom, hogy ti hogy voltatok vele. Én amikor megtértem, az volt az első, ott a baráti társaságban, ott már mindenki van. Ez úgyse lesz hosszú idő. Úgyis ott fogod hagyni. Ez csak egy átmeneti ilyen valami. Nem? Mondtam, nem, én akkor is itt leszek. Akkor is keresztény leszek. Én életem végéig keresztény leszek. Életem végére, amikor döntöttem, akkor a döntésem egész életemre szólt. És nem csak arra a percre szólt. De ezek a varjak, ezek mindenhol ott vannak. És mondják, hogy nem, ez nem sikerülhet neked. Ez nem fog menni. Dehogy nem, fog menni. Be kell zárni az ajtót. El kell különülni tőlük. Az elkülönülés. Tehát, hogy egy határ jöjjön létre a köztem és közte. Mert ha nem jön létre határ, engem is bevisz a lejtőre. A szakadékba engem is beránt. Egyébként ez a kereszténységnek, ugye, amit itt is mondunk, hogy az Abcsel 2 második fejezetnek a végén, az egyházzal kapcsolatban, ezt hadd mutassam meg nektek, ugye megkérdezik Péteréket, hogy mit cselekedjünk, atyám fiai. És azt mondja, hogy ugye az egyházba való, hogy bejönnek az egyházba, az mit jelent? Térjetek meg, keresztelkedjetek meg mindnyájan Jézus Krisztusnak a nevében, a bűnök bocsánatára, és veszitek a Szent Szellem ajándékát. Tehát az igazi egyháznak az ismertető jelei az, hogy az emberek megtérnek, vízkerességet vesznek, és Szent Szellem kerességet vesznek. Tehát ez a 3. Ez nincs meg az igazi egyházon kívül. Van olyan egyház, történelmi egyház, amikor én oda mentem, és azt mondtam, meg szeretnék térni, akkor azt se tudták, hogy mi az. Azt mondták, hogy nálunk bérmálkozni lehet. Nálunk hittanra lehet járni. De ilyen, hogy megtérés, ilyen nincs. És hol a vízkeresség, hol a Szent Szellem keresség. A Szent Szellem keresség nem az, hogy a pap oda rajzol egy keresztet a homlokodra. Vagy egy lángot. Na figyelj, tehát ez az igazi egyházba így jönnek be, hogy ez a 3 dolog megvalósul. Hányatok, na inkább így nem kérdezem meg, mert ne érezzétek, aki nincs ebben benne, hogy kívülvalónak, de tényleg, hányan tértetek már meg? Tehát nyugodtan tedd fel a kezed, nem. Hányatoknak volt vízkeressége? Felnőtt vízkeresség? Hányatoknak volt Szent Szellem keressége? Ez óriási. Látod, ez az igazi egyház. Most ha egy-két sarokkal arrébb megyünk, és ott megkérdezem, hányan tértetek meg, a vízkeresség az más téma, mert ugye ott lehet, hogy... Tehát,
De hányatoknak volt Szent Szellem keressége, és nyelveken szóltok, ott már megint, tehát lemegy szinte senkinek. De figyelj, tehát az igazi egyházat ez. De figyelj, 39. verszak. Mert nektek lett az ígéret, és a ti gyermekeiteknek, mindazoknak, akik messze vannak, valakiket csak elhív magának az Úr, a mi Istenünk. Sok egyéb beszéddel is buzgón kérte és intette őket, mondván, szakasszátok el magatokat e gonosz nemzetségtől. Figyeljetek, oké, azt most láttuk, hogy mi az igazi egyház. Tehát mi kell, hogy működjön, Szent Péter szavaival, mi kell, hogy működjön. Tehát megtérés, vízkeresség, Szent Szellem keresség. De honnan tudjuk, hogy kik az igazi keresztények? Értitek? Tehát, hogy ugye sokan, most így senki nem tudja a másikról, most mindenki tudja azt mondani, hogy én hiszek, én is hiszek, de jó, akkor mindenki keresztény. De nem így van, hanem azt mondja itt Péter apostol, hogy az első ismertető jele annak, hogy valaki igazi keresztény, az ott történik meg, hogy azt mondja, hogy szakasszátok el magatokat egy gonosz nemzetségtől. Tehát akinek beindul ez a folyamat az életébe, hogy például elszakítja magát rossz társaságoktól, bűnöktől, világtól, de most nem ilyen szektársan, meg ilyen szerzetes rend, meg ilyenekre gondolok, hanem hogy nem engedi meg az ember, hogy a bűnöknek, hogy elrontsa az életét, hogy mások elrontsák az életét. Sok embernek egyébként a saját hülyességén kívül, tudod, hogy mi a legnagyobb problémája? Hogy olyan emberekkel van körülvéve, akik elrontják az életét. Olyan hatással vannak rá, hogy fellázítják őket Isten igéjének, tehát hogy ne engedelmeskedjenek Isten igéjének. És itt azt mondja Péter apostol, hogy az az első lépés, hogy szakasszátok el magatokat egy gonosz nemzetségtől. És figyelj, akik azért örömest vették az ő beszédét, megkeresztelkedtek, és hozzájuk csatlakoztak. Ez a második ismertetőjel, hogy nem partizán keresztény életet éltek, innen is meg lehet ismerni az igazi keresztényeket, hogy nem partizán életet élnek, hanem hogy csatlakoznak egy közösséghez. Csatlakoznak az egyházhoz. És ez a két fő ismertető jele van az igazi keresztényeknek. Hogy például rendszeres látogatói Isten tiszteletnek. Jó. 2 Királyok 4:5. Mi történik a házban? És elment ő tőle, és bezárkózott az ő fiaival. Magyarán mit csinált? Engedelmeskedett az Isten igéjének. Tehát ha te is így vagy, hogy engedelmeskedsz a prédikált igének. Azt nem én mondom, én miért akarnék neked beszólni az életedre? Mondjak egy nagyon durva dolgot? De ezt csak azért mondom, most csak egyik oldalról mondom, nem a másikról. Már jól kezdem mi. De csak azért, hogy ne sértődjél meg, azért mondtam így. De megmondom őszintén, engem nem érdekel. Érted? Tehát én nem akarok a te életedbe beleavatkozni. Értitek? Hát most én miért akarnék... Értitek, hogy tehát mindenki úgy éli az életét, ahogy akarja. Tehát én nem azért mondom ezt, mert én most kontrollt akarok kiépíteni az életedre. Mert én befolyásolni akarom az életedet. Én azt akarom, hogy az Isten igéje befolyásolja az életedet. Én azért prédikálok, hogy az Isten igéje gyakoroljon kontrollt az életedre. Mert én nem vagyok olyan ember, hogy tehát a mindennapjaid után. Most hogyha ismertek, nem Attila, te is már hányszor akarod, hogy hívjalak, nem? És sajnos nem hívlak annyiszor, amennyiszer akarod, nem? Mindig mondja Attila, már alig várja, hogy hívja. Jó, hívlak, de...
én úgy vagyok vele, hogy mindenki szabadon éli az életét. Tehát az ő dolga, magának áll, vagy esik, vagy bukik. Pokolba kerül, vagy a mennybe. Mondjuk én szeretném, hogyha mennybe kerülnél. Azért is prédikálok, de értitek, hogy mindenkinek van egy olyan szférája, amit az ő tudja, hogy kell élni. Neki kell eldönteni, hogy akarja az Urat, vagy nem. Ő tudja, hogy mit akar az életére nézve. Én csak el tudom mondani, hogy mi az Istennek az álláspontja, az Isten igének az álláspontja, de utána te döntöd el, hogy azt szerint akarsz élni, vagy nem. De a kenet, az adósság eltörlő kenet, az akkor működik, hogyha a prédikált igének megfelelően cselekszel. Na? Aztán azok hordták neki az edényeket. Ő maga pedig csak töltögetett. Csak töltöget. Na hol van az edény? Na akkor megy a kenet. A fiai hordták az edényeket, ugye ez a bizonyságtevés, evangelizálás, és mi a feladatom nekem? Töltögetni. Mi kellene a házban, mit kell csinálni a házban? Töltögetni. Nem szabad abba hagyni. Meddig kell töltögetni? Amíg üres edények vannak. Nem? Addig kell feltölteni az edényeket. 4:6, ugye 2 Királyok 4:6. És mikor megtöltötte az edényeket, tehát el kell ide jutni ehhez a fázishoz. A házban található edények fel vannak töltve. Ameddig van üres edény. Egész házban, tehát ameddig az egész házban tele edények voltak, addig kellett eljutni. Mindenki tele legyen a házba olajjal. 4:7. És mikor, igen, még egyet, és elment, és elmondta ezt az Isten emberének. Ugye visszacsatolás is van. Tehát, hogy rájött arra az ember, hogy tényleg olyat tudott mondani, amivel segíteni tudott. Nem? Hát Jézus is azt mondta, nem, amikor a szamaritánus visszajött, és ő mondta csak el, hogy meggyógyult. Pedig többen is meggyógyultak. Nem akarták elmondani Jézusnak. És csak azoknak maradt meg tartósan, akik meg elmondták. Nem? Tehát, hogy volt egy visszacsatolás az életükben. Jó, mit mondott el? Az, hogy tele lett olajjal, menj el, add el az olajat, fizesd ki a hitelezőidet. Mi történt? Az olaj, a kenet, az létrehozott annyi anyagi javat, amit utána kereskedéssel, vagy valamilyen munka folyamán, tehát nem elég csak a házban megtöltődni, teletöltődni kenettel, hanem el kell menni dolgozni. Tehát el kell kezdened valamit csinálni. És ha csinálod, ugye ezt mondta, hogy menj el, add el az olajat, mert hiába tele lett volna olajjal a ház, és nem ment volna el dolgozni, akkor mi lett volna? Egy csomó olaj, éhen hal. És egy csomó olaj ott marad a házba. És a hitelező eladta volna, és ő gazdagodott volna meg helyette. De mi történt? Elment dolgozni, eladta, ugye, kifizette a hitelezőt, és mit mondott? Te pedig, a te fiai, éljetek a maradékából. Na, mit szóltok hozzá? Nem elég, hogy kifizették a hiteleket, hanem ráadásul még éltek is a maradékából. Na, én ezt kívánom a ti életetekre. És imádkozzunk.
Mennyei Atyánk, a názáreti Jézus Krisztus nevében kérünk Tégedet, hogy jöjj Jézus nevében. És Uram, ami ez a korsó olajat, kérlek, hogy ahogy Elizeus idejében megtörted az anyagi átkot ennek az özvegyasszonynak az életében, és megszabadítottad a hitelezőitől, megszabadítottad a törlesztő részletekből is. Uram, kérlek Tégedet, a Te igéd az nem változik meg. Az tegnap, ma és mindörökké ugyanaz. A Te igéd, Jézus, soha nem változik meg. Hegyek és ég is meg tud változni, de a Te beszéded megmarad örökké. És Uram, kérlek, hogy ez a Te beszéded valósuljon meg itt mindenkinek az életében. Kérlek, add meg, hogy itt mindenki közülünk a Te tanítványod tudjon lenni. Kérlek, add meg, hogy itt mindenki közülünk szeressen Téged. Add meg, kérlek, Jézus Krisztus nevében, hogy a Te olajadat, a Szent Szemnek a kenetét, adósság eltörlő kenetet, kérlek, hogy árazd ki erre a gyülekezetre. Kérlek, hogy töltsd tele az edényeiket olajjal. Kérlek Tégedet Jézus Krisztus nevében. Add meg, hogy a kezük munkáit áld meg Jézus Krisztus nevében. És add meg, hogy mindenki ki tudja fizetni a hiteleit idő előtt, gyorsan ki tudja fizetni mindenki a hiteleit, meg tudjon szabadulni mindenki a hitelező bankoktól, hitelezőktől, Jézus Krisztus nevében, és kérlek Tégedet, hogy áld meg a bizonyságtevésüket, áld meg az evangelizálásukat, Jézus Krisztus nevében, és add meg, hogy olyan anyagi javakat önts rá a gyülekezetre, kérünk, hogy a hitelek kifizetése után mindenki még bőségesen is tudjon élni a Te dicsőségedre, a Jézus Krisztus nevében. Ámen!